Sziasztok, ez a Kesteg, a Pénzcentrum videó sorozata, én Pitner Gábor vagyok. Mai részben egy a Netflixen futó dokumentumfilmmel, a Take Your Pills-zel foglalkozunk. Magyarul valahogy úgy lehetne fordítani, hogy dobd be a tablettáidat. Gyógyszerekről van szó, az egyik rész az Adderall nevű pörgető serkentővel, a másik pedig az itthon is népszerű Xanax nyugtatóval foglalkozik. Az előbbi, az Adderall kifejezetten a fiatalok körében népszerű, és inkább a tengeren túlon, míg az utóbbi, a Xanax az itthon is hódít, de mik ezeknek a gyógyszerkészítményeknek a legnagyobb veszélyei, mennyire okoznak függőséget, és egyáltalán mennyire vannak jelen itt Magyarországon. Mindezekről Zaher Gábort fogjuk kérdezni, de mielőtt belevágunk, iratkozzatok fel a Pénzcentrum YouTube csatornára, ha még nem tettétek, most pedig kezdjünk. I take it right when I wake up. I keep it next to my toothbrush, so I remember to take it. It takes about 40 minutes to kick in, and you can feel it. I start to sweat. My heart accelerates very rapidly. What specifically did Adderall do for you when you were playing the game? Laser-like focus, reaction time increased, alert. This has kind of always been around, to be honest. You can always ask a friend, do you have Xanax, or do you know somebody who has Xanax? Előjött eszembe, nem tudom, látta-e az Old Edge-t című filmem. Mint halálig zene az a cím. Abban van egy olyan jelenet, hogy reggel föl kell, persze dohányzik, cigarettával a szájában beszáll az zuhany alá, cseppent a szemébe, ugye műkönnyet, hogy jobban csillogjon, és kiönti magának a két tablettát, ez még Benzedrin, ugye 80-as évek. Hát ezt is ütöttem, belenéz a tükörbe, és akkor azt mondja, it's showtime, Fox. Kezdhetjük. Történet nem új. Alapvetően csak esetleg a gyógyszerek tulajdonképpen változnak. Az Adderall ugye amfetamin tartalmú készítmény. Mit érezhet az, aki egyébként ebből mondjuk bevesz reggel kettőt? Mi történik vele? Hát alapvetően ugye ez egy stimuláns hatású vegyület, ugye fölmegy a vérnyomása, élénkebb válik, fölmegy a pulzusa, pupillája kitágul, úgy érzi, hogy energetizálódott, szóval amivel idézőjelben szoktunk találkozni, ugye a klasszikus hétvégi amfetamin buliknál, amikor mondjuk akár valaki kórházba kerül, vagy amikor csak mondjuk elmondja, hogy ő valójában ugye mit is érez. Ugye jobban tud esetenként koncentrálni bizonyos dolgokra, szóval azok a zavaró dolgok esetleg megszűnnek, persze ez is dózis függő, mert ugye, hogy emeljük a dózist, azért a veszélyfok az egyre magasabb lesz természetesen. Függőséget okoz, hiszen ugye itt egy amfetaminhoz hasonló vegyületről van szó, és ugye ez egy nagyon érdekes gyógyszer már, mint amikor most ha gyógyszerként nézzük, hogy amikor ugye a betegekről van szó, mert ugye nem nagyon tudjuk megmondani előre azt, hogy mennyire fogja jól kifejteni a hatását. És hát itt azért nagyon extrém dolgok is előfordulhatnak, sőt, ugye akár a végpont is bekövetkezhet, hogy valaki ennek a túladagolásába tulajdonképpen belehal, és azért itt is nagyon komoly egyéni különbségek vannak. Magyarországon forgalomban lehet kapni Adderallt? Ritalin néven, Fantasia néven fut ez a gyógyszer, receptre természetesen szigorú szakorvosi javaslat alapján lehet ez a készítményhez hozzájutni. Ez persze nem azt jelenti, hogy nincs fekete piac, hiszen pontosan tudjuk, és ha most beírnánk, ugye, hogy mondjuk ilyen és olyan gyógyszert vennék, és itt nem csak feltétlenül erről van szó, gyakorlatilag az első 10-15-20-50 szájt az alapvetően arról szólna, hogy akár most délután itt a bevásárlóközpontnak a parkolójában megáll a lesötétített üvegű golf, és akkor megtörténik tulajdonképpen a csere. Szóval pontosan tudjuk, hogy van ennek fekete piaca. A film elején egyetemisták beszélnek arról, hogy mennyit segít nekik a tanulásban. Sokkal fókuszáltabban, sokkal jobban tudnak koncentrálni. Lehet ennek tényleg pozitív hatása rövid távon? És milyen érzés az, amikor jönnek ennek a negatív hatásai? Lehet, hogy gáz, amit mondok, de azt gondolom, hogy a rövid távú pozitív hatásai, amiket ők is úgy elmondanak, hogy segít, az oké. Csak itt azt gondolom, hogy ha az ember máról holnapra gondolkodik, van, aki így csinálja, de egy kicsit nagyobb távlatokban néz előre, akkor viszont előbb-utóbb ugye itt a függőség kialakul, emelni kell ugye a dózist, és akkor enélkül már nem fog működni, és ha mondjuk nem szedi be, és akkor már nem 30 mg-ról van szó, hanem 60-ról, 120-ról, akkor gyakorlatilag szét fog esni, nem tud koncentrálni, nem tudja a munkáját végezni. Magyarán szóval elég nagy árat lehet valójában ezért fizetni. No, és persze ez nem azt jelenti, hogy mondjuk ezek a fajta szerek, ezek a modern világnak ugye a termékei, hiszen ezt pontosan tudjuk, hogy mondjuk a hadászatban, akár már ugye a II. Világháború, koreai háború, vietnámi háború, ezeket a stimuláns szereket, ezeket használták, és odaadták mondjuk a katonának, aki elment, és akkor 3 napig, vagy a komandós, aki ugye ledobtak az ellenséges vonalak mögött, és akkor ott 3 nap, 5 napon keresztül gyakorlatilag el volt. Ráadásul ugye ezek a szerek csökkentik az étvágyat is, úgyhogy idézőjelben fogyasztószerként is használtak, és annak idején még valamikor ugye Magyarországon is voltak hasonló típusú vegyületek 60-as években forgalomban, amit hát elsősorban ugye
arra használtak mondjuk az asszonykák, hogy fogyjanak tőle, és az persze ez is alapvetően olyan, ami jelentős módon visszaüt. Magyarországon nem, hogy film nem készült róla, arról, hogy amfetamin tartalmú gyógyszerek fogyasztása mennyire van benne a közszolatban, egyáltalán nem esik szó, mennyire van benne ez a fogyasztási forgalomba, kultúrába itt Magyarországon. Ez a kultúra, ez egy jó szó ebben a szempontból. Én azt gondolom, hogy abszolút mértékig sem ennyire. Szóval én úgy gondolom, hogy itt a magyarországi gyógyszerszedések, és itt most ne csak feltétlenül erre a gyógyszertípusra gondoljunk, ezekről különleges információk nincsenek. Habár ugye az online világban az emberek csetelnek, és külön szájtok vannak ugye ilyen-olyan antipszichotikum, antidepresszáns gyógyszerekről, különböző stimuláns jellegű altató-nyugtató szerekről, ahol emberek egymással kommunikálnak, és itt látom azt gondolom a szakmának az óriási nagy felelősségét. Szejzel Endrének volt egy sorozata a genetikáról, ami persze akkor, amikor ez ment, akkor nem azt mondom, hogy a genetika gyerekcipőben jár, de hát messze-messze nem tudtunk annyit ugye az emberi genomról, öröklődésről, tulajdonságokról, betegségekről. És Szerzel Endre ezt magyarul az embereknek elmondta a televízióba, és megértették egy olyan dolgot, ami mondjuk tényleg egy nagyon komoly tudományos történet, hiszen ezeket is el lehet mondani egyszerű magyar szavakkal úgy, hogy gyakorlatilag az is megért, aki egy 500 szavas szókincsel bír, meg az is, aki mondjuk Arany Jánosi szinten beszéli valójában a magyar nyelvet. Többen arról számoltak be az Aderallal kapcsolatos részben, hogy egyszerűen akkora nyomás van rajtuk, részben iskolai, vagy akár munkahelyi, állandó készenlét, kommunikációs csatornákon való, közösségi oldalakon való szereplés, hogy így tudják ezt átvészelni, így tudják ezt megugrani. Arra tart a világ is, hogy serkentőkkel könnyebb átvészelni a napokat? Ez egy nagyon érdekes dolog, mert ugye, hogy mit is jelentett számunkra ugye a jövő? Ugye egyre több olyan munkafolyamat lesz, amit ugye már nem ember fog végezni. Rengeteg szabadidőnk lesz. Ráadásul egyre többen leszünk ugye a Földön, hiszen mondjuk tavaly novembertől már 8 milliárdan vagyunk, és ez a szám ez ugye emelkedő tendenciát mutat. És ugye azt a jövőt jósolták, hogy két dolog marad az embereknek a jövő szempontjából. Az egyik a virtuális világ. És talán a legjobb példa az 5. elem című film, ugye a szegény Bruce Willis még ugye hát fényében volt, ahol ugye bement a kis lakásába, nevezzük lakásnak azt a kis odut, és akkor leült szépen a fotelbe, és föltett magára egy szemüveget, és a következő pillanatban a csendes óceánban búvárkodott, síjelt a valamelyik lecseren, éppen szexuális életet élt, bármit, a másik pedig a tudatmódosító szerek. És ez nem egy szép jövőkép ugye a jövő szempontjából. Ráadásul tényleg az a hihetetlen stressz, amit most látunk például, akár itt Magyarországon is, a fiatalok olyan szorongás címkékkel bírnak, ugye tanulási szorongás, háború szorongás, járvány szorongás, gender szorongás, megélhetési szorongás, olyan szorongás címkék tevődtek rá, ugye ami hülye mondat, ugye ez a bezzeg az én időmben, ami a mi időnkben még nagyon-nagyon nem volt. De ma egyre több olyan dolog van, mert már egy 5. gyerek is ugye azt hallja, hogy fiam, ha nem tanulsz, ebből nem lesz 6. gimnázium. Ha nem lesz évvégére érettségire két nyelvvizsgád, itt nem lesz Corvinus Egyetem, fiam, ne is álmodozzál ilyenekről, és tökéletesen jól látni ezt a fiatalokban, ezt a hihetetlen feszültséget és stresszt. És bizony lehet, hogy nem azért fog ezekhez a szerekhez nyúlni, hogy 160 BPM-mel pörögjön a Morizons 2-be a Knife Party-ra, hanem alapvetően azért, mert akarott ülni a könyv mellett, és alszik 4 órát és 5 órát, és belekerül egy ördögi spirálba, és nem csoda, hogy hol csápadtan kóvályognak tulajdonképpen egész nap, és az iskolában sem fognak tudni egy idő után jól teljesíteni. Eddig az Adderallról beszéltünk, ami egy pörgetőszer. Xanax. The first time I took Xanax, I said, oh, I understand why people get addicted to this. I could think clearly. It made me feel like a better version of myself. Hatóanyagot inkább alprazolám, ugye a Xanax egy fantázia név, és ugye itt nem csak arról van szó, hanem klonazepám, alprazolám, ugye a Xanax az ugyanaz a hatóanyag, mint például a frontin, akkor miért emeljük ki a Xanaxot? Vagy mondjuk azt, hogy bizonyos benzodiazepin származékot. Jó. Feszültséget old, szorongást old, nyugtat, és persze mondjuk van más indikáció is, például egyes epilepszia betegségekben is kell valójában azt szedni, de talán az a kisebb része ennek a dolognak. Mikor érezheti az ember, hogy baj van? Amikor az a fölírt mondjuk 100 tabletta, amit neki egy hónap alatt kellene bevennie, az gyakorlatilag 2,5 hét alatt elfogy. Még az Adderall Magyarországon kevésbé van jelen, ahogy az előbb mondta, azért ezzel találkozunk itthon is. Mennyire jellemző itt Magyarországon az, hogy nyugtatóval élnek az emberek? Nagyon röviden összefoglalva, nagyon. Elmondok egy példát. Ugye most nem olyan rég hiányzik volt a klonazepám hatóanyag tartalmú gyógyszer, ami talán az egyik legnépszerűbb ugye ebből a csoportból.
és nem lehetett sehol se kapni, de hát ugye van, aki tényleg ezt orvosi javaslatra kell, hogy tulajdonképpen szedje, és most ugye megint nem a visszaélésről van szó. És jött a hír, hogy az egyik patikába már szállított a nagyker. És ez ugye úgy történt, hogy aki bement, és akkor vitte a kis receptjét, és akkor jé, kapott. Pedig előtte már körbejárt 16 patikát, és sehol nem kapott. Gyakorlatilag ez az információ megjelent a szociális médián, és azon a napon legalább 150-en mentek el abba a patikába, de így, mint a rajzáskor az emberek, hogy itt most van ez a gyógyszer, és valós recepttel, nem hamisított recepttel szerették volna ezt valójában kiváltani. 2019 és 2020 között ugye a járvány időszakban ennek a típusú gyógyszernek a forgalma 500 000 dobozzal megemelkedett Magyarországon. Ez miről szól? Ez nem a fekete piac volt, ez a legálisan fölé. Miről szól? Ugye, hogy a járvány milyen helyzetet okozott, bezártság, stb. És ezek tényleg azt kell, hogy mondjam, hogy tök jó gyógyszerek. Hát gondoljon bele, az ember ezt beveszi, ellazult tőle, leszarja a világot, eltűnik a felhő a feje fölül, tök jó. Csak ugye egy a baj, hogy elmúlik a gyógyszer hatása. És akkor a felhő megint ott van a fejem fölött. Na nem baj, beveszem a következőt. És itt is ugyanazt a lépést járja valaki vissza, hogy most reggel 0-25, délben még talán semmi, este 0-5, de akkor már reggel is 0-5 kell, este már 1 mg kell, akkor már délben is kell, és gyakorlatilag 4 hónap alatt valaki föl tudja építeni ugye ennek a gyógyszercsoportnak ugye a függőségét. Mert igen, ezek a gyógyszerek függőséget okoznak, és innentől kezdve a visszaút itt talán egy kicsit egyszerű. És azért lehet egyszerűbb, ugye, mert itt a dózis csökkentés az tud valójában segíteni, de én mindig azt szoktam tanácsolni a betegeimnek, hogy aki egy ilyen altató nyugtatószer, feszültségoldószer függő, annak a legjobb barátja a leszokásban a körömreszelő. Miért is? Ugye, mert fogok egy tablettát, és mondjuk egy tabletta vágóval ezt négybe vágom, akkor lehet, hogy picit radikálisan történik a csökkentés. De hogyha például fogom majd ezt a tablettát, és azt mondom, hogy ma a tablettáról 2 húzok le, lejön róla egy kis, persze nem nyalom rá a körömreszelőt, akkor pontosan ugyanott tartok, holnap 3-at. És nagyon picit csökken ugye a dózis, ami szinte észrevehetetlen, és amit még ilyenkor szoktam javasolni a betegeimnek, hogy csinálnak egy órarendet. Ugye, mert most azt mondom, hogy valaki szed mondjuk 3x 8 mg-ot ebből a gyógyszerből, ami elég sok. Mikor fog tudni lejönni, vagy mikor fog tudni beállni mondjuk egy 2x 1 mg-ra, ami egy abszolút elfogadható. Azt mondom, nem tudom, de számolja ki. És akkor csinál magának egy órarendet, és azt mondja, hogy most van április 1-e, és nagyjából mondjuk december közepére akkor be tudok állni a 2x1-re úgy, hogy nem lesznek különösebb tünetei, pontosan azért, mert ugye szépen fokozatosan történik a leállás. Ez volt már a Cashtag, köszönjük, hogy velünk tartottatok. Iratkozzatok fel a Pénzcentrum YouTube csatornára, ha még nem tettétek, és ne felejtsétek el benyomni ezt a kis csengő ikont is, hogy kapjatok értesítést a legújabb részek megjelenéséről. Jövő hét szerdán találkozunk, sziasztok!